Bejutott a férfi kosárlabdabajnokság elődöntőjébe a Maros Kosárlabdaklub. A Tigrisek zsinórban negyedszer is ott vannak a legjobb négy csapat között. Teltház előtt lépett pályára a Maros Kosárlabdaklub csapata, amely sorozatban harmadszor is legyőzte Krajovát. A kékfehérek kiválóan játszottak és megérdemelten jutottak tovább. Szenzációs hangulat, a játékosok mindent beleadtak, pozitív energia, mindenki harcolt, tisztán látszik a statisztikán is, hogy fölényesen vertük a lepattanókkal. Sajnos Hágyi nélkül kellett játszódjunk majdnem két negyedet, ami a csapatban egy nagy mínusz, de a többiek megmutatták, hogy igenis lehet. Az Oltyánok edzője gratulált a marosvásárhelyieknek és elismerte, hogy jobbak voltak. Mindannyian tudtuk, hogy esélyünk 90%-a már Krajován elúszott, mert kétszer is legyőztek minket. Azért jöttünk ide, hogy egy kisebb csodát tegyünk, de mint láthatták, a csodák nem történnek olyan könnyen. Az elődöntőben a Maros Kosárlabdaklub a bukaresti Steaua bukaresti Dinamo párharc győztesével találkozik. Három mérkőzés után a Steaua 2-1-re vezet, a negyedik összecsapást ma játsszák. Kikapott az éllovas Gyurgyútól a marosvásárhelyi ACA labdarúgó csapata. Gyurgye Csorcseri együttese hazai pályán szenvedett 4-1-es vereséget, és továbbra is nyeretlen a rájátszásban. A bajnokságból még két mérkőzés maradt hátra. Sok dicséretet kapott a marosvásárhelyi Terepduatlon Európa-bajnokság szervező csapata. A Balkán-bajnokság és az Európa-bajnokság után van esély egy világbajnokság megszervezésére is. 24 ország több száz sportolója állt rajthoz az elmúlt hétvégén a marosvásárhelyi Terepduatlon Európa-bajnokságon. A szervezők munkáját dicséri, hogy a Nemzetközi Szövetség megfigyelői elégedetten távoztak, akár csak a versenyzők. Nagyon szép volt, szeretem az ilyen versenyeket, egyszerű, de nehéz. Egyesek szerint ezek után már világbajnokságot kell rendezni. Kiváló. Tehát, hogy ennél jobbat Nyugat-Európában sehol nincsen. Tehát annyira jól megszervezi ezt a Péter, hogy tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy akár még világbajnokságot is szervezhetne itt. Az Európai Triatlon Szövetség honlapján számolt be az eseményekről, és annak fényében minden esély megvan arra, hogy egy nap Marosvásárhelyen akár világbajnokságot is szervezzenek.